Bonjour à toutes et à tous. Je suis ravie que vous soyez intéressés par la poésie et que vous participiez en tant qu'acteur ou en tant que public de ce bel événement qui s'appelle le Printemps des poètes. Je suis Silvia Sita, poétesse d'origine hongroise. Je vais vous lire 3 poèmes en hongrois et en français. La traduction française vient de moi, donc ce n'est pas une traduction strictement parlant littéraire, mais j'espère qu'on ne perd pas quand même trop par rapport au poème original. J'ai publié donc 2 recueils en hongrois. Je vais vous lire aussi un poème de chaque recueil et aussi un poème nouveau. Je vais commencer par le nouveau qui s'appelle Scheveningen. C'est un quartier de la ville de La Haye aux Pays-Bas. Et j'ai vécu 17 ans, bien sûr, je garde aussi pas mal de souvenirs. Scheveningen. Régi életem színhelyén a távolban nagy, néma halászhajók álltak. A dűnéket árvalányhaj, meg homoktövés borította. Algával benőtt fekete óriáskövek nyúltak messze az északi tengerbe, a nedves homokon, mint különös partraszállásból visszamaradt apró ejtőernyők, medúzák. Élnék-e ott újra? Tudnék-e, és tudnék-e szívesen? Sem a levegő, sem a víz hőfoka nem változott, nyilván. Így térnél tovább, most sem gázolnék a széllel bélelt, hatalmas vízbe. Térdi viszont bármikor. Nyílt vereség. Álljunk meg egy üdítőre, kérte. Kupakok a falon, egy barna falióra, mellette tévé, az alkohol és a dohány bútorokba ívódott, kihűlt szaga. A ragacsos, sörpecsétes asztal mellett csend lesz. A férfiak felmérnek bennünket tetőtől talpig, az 50-es nő, meg a fia. Rá akarják beszélni, hogy igyon a kólához egy unikumot, meghívják. Kérdőn néz rám, én bólintok, persze ő dönt. Iszik velük egyet. Bár ne lógnék ki közülük, a kosztümömmel, az ékszereimmel, a festett szememmel. Azzal, hogy nőlétemre a kocsmába betérek. Pedig innen jövök én is. A moslékos vödrök, disznóvágások, szőlőhegyek, földutak világából. Őseim napszámosok voltak, nagyapám a TS-ben raktáros. Szavaik gyerekkorból ismerősek, de jelentés már nem tartozik hozzájuk. Ahhoz, hogy újra megtanulható legyen, nyelvük túlontúl idegen. Ha beszélném, talán nem hatódnék úgy meg a leharcolt arcok láttán. De visszafelé nem vezet út. Soha nem vezetett. Nem hittem volna, hogy egyszer majd ezek a falusi férfiak lesznek elérhetetlenek. Beszélgetnek a fiammal, kérdezgetik, ő már is inkább közéjük tartozik, mint én. Bár neki talán mindegy. Ő hozhatja magával, amit itt összegyűjt, de le is teheti. Neki ez a nyelv nem az otthon szétszórt hamuja. A fali órára nézek. Lassan indulnunk kell, mondom a fiamnak. Hosszú még az út. Feláll, jön mellettem engedelmesen az összefoltozott, hepehupás aszfalton. A kocsinál megállunk, megkeresem a sluszkulcsot, amit elnyelt a táska mélye, kutatok utána, mennyi minden a kezembe akad. Miért nem teszel végre rendet? Kérdezi a fiam. Magamban igazat adok neki, ki kellene már dobálnom azt a sok vackot, ami csak a helyet foglalja, az üresség helyét. Hangosan csak annyit mondok, hogy néha bonyolult az egyszerű. Persze nem győzöm meg. Beülünk a kocsiba, bekapcsoljuk az övet, felém fordul, váratlanul kezébe fogja a kezemet. A látás föltételei. Benne voltál az álmomban megint. Úgy végződött, ahogy szokott. Lassan kiháltráltál a függönyön átütő, piszkos szürke fénybe. Miközben persze itt alszol velem, halántékod, nyakszírted, homlokod reggelre
gyűrt gödröt hagy a matracon. A vállamon érzem leheleted egyenletes, nyírkos melegét. Ha most oldalra fordulnék, látnálak is, olyan közel, hogy ott már nem test a test, nem arc az arc.